első előadóm, dr. Gerevics József pszichiáter, aki 40 évnyi klinikai és több mint 2 évtizednyi magánpraxis tapasztalatával rendelkezik. Orvosi filozófiája, hogy az alkalmazott terápiás módot mindig a paciens igényei és tulajdonságai határozzák meg. Kiemelten foglalkozik a hangulatzavarokkal, a szenvedélybetegségekkel, a partneri szexuális zavarokkal, illetve az evészavarokkal. Ma este azonban egy különleges témával érkezik hozzánk, művészetpszichológiáról és megtévesztés művészetének vizsgálatáról lesz szó. Fogadjátok sok szeretettel a színpadon Gerevics Józsefet. Hadd kezdjem azzal, hogy valóban nem a klinikai gyakorlatomról fogok ma este beszélni, hanem sokkal inkább ápolván a családi hagyományokat, mert hogy az én családomban a felmenő ágon szinte mindenki művészettörténész volt. Hát én is belecsöppenek egy kicsit a művészet birodalmába, és annak is a pszichológiai aspektusába, mert ez a pszichiáteri végzettségemből következik. Megpróbálok egy művészetpszichológiai gondolatmenetet most önöknek végigmondani. Talán tudok valamilyen újat, érdekes összefüggést önök elé tárni. Hát hadd kezdjem azzal, hogy az elmúlt évtizedben a művészetpszichológiai gondolkodásomat ez a dimenzió hatotta át leginkább, mert hogy arra jöttem rá, hogy minden egyes alkotás leírható, elhelyezhető a személyesség-személytelenség dimenzióján. Hol a dimenzió egyik pólusa felé, hol a dimenzió másik pólusa felé, de nagyjából meg lehet határozni, hogy egy műalkotás az mennyire személyes vagy személytelen. Ha ezt tovább viszem ezt a gondolatmenetet, akkor tulajdonképpen művész típusok is körvonalazhatók ebből következően. Méghozzá három művész típust tudtam körvonalazni. Az egyik az önkifejező művész, a másik a rejtjeles művész, a harmadik a rejtőzködő művész. Ugye az önkifejező művész az, aki mondjuk így, hogy a személyes művész, aki a élményeit, életének nagy traumáit, eseményeit, élettörténetét majdnem egy az egyben viszi a vászonra, vagy a regényeibe, vagy a költeményeibe. Nagyon sok önkifejező művészt ismerünk. Itt éppen Oszkár Kokoskának a Szélmennyasszony című képét láthatjuk kicsiben, csak hogy elférjen. Ez egy igazi személyes alkotás. Alma Mahlerrel való szenvedélyes viszonyának utolsó felvonását örökíti meg. Közvetlenül a szakítás előtt, amikor a szerelmes pár egy hánykolódó tengeren, egy hajóroncson megkapaszkodva riadtan ölelkezik egymásba, érzik már, hogy itt a vég, a kapcsolat be van fejezve, de még azért reménykednek valamiben. A rejtjeles művész alkotásait csak valamilyen kódszótár, vagy valamilyen guide segítségével lehet megfejteni. Ilyen például Van Goghnak az Üres szék című képe, ami első ránézésre nem jelent mást, mint egy csendéletet. Egy egyszerű, rusztikus széket látunk, nátvonatú széket, és rajta egy pipát. Az ember nem gondolná, hogy emögött az egyszerű kép mögött egy egész birodalom, hogy úgy mondjam, a lélekbirodalma rejtőzik. Ahhoz, hogy ezt megfejtsük, ezt a képet, ahhoz nagyon jól kell ismernünk Van Gogh életét. Tudnunk kell például azt, hogy mit jelentett neki az üres szék. Hogy amikor a testvére, a bátyja meghalt még egész pici korában, akkor ők úgy ültek az asztal mellett, hogy mindig egy szék üresen maradt, a bátyja széke. Aztán később, amikor Dickens lett a kedvenc írója, akkor az egyik londoni labban, amikor Dickens meghalt, megjelent Dickens haláláról egy kép. A képnek az volt a címe, hogy Dickens üres széke. Ez úgy történt, hogy volt egy grafikus, akivel együtt dolgozott a legújabb könyvén, és aznap, amikor a grafikus elment Dickenshez, és fölment a szobájába, azt vette észre, hogy a szobája, a dolgozó szobája üres. A széke üres, a széken nem ül Dickens. És ez annyira megdöbbentette, mert tudta, hogy ez azt jelentette, hogy meghalt, hogy lerajzolta ezt az élményt Dickens széke üres címmel. És miután Van Gogh minden Dickens információra ki volt éhezve,
elolvasta, és attól kezdve számára az üres szék egyenlő volt a halállal, a halálvágyjal, a halálélménnyel, az öngyilkossági fantáziákkal. Az, hogy a pipa van a széken, az pedig megint csak Dickenshez kötődik. Dickens egyszer azt írta, hogy az öngyilkosság ellen a legjobb védekezés a pipázás. Hogy ezt miért gondolta Dickens, most ezt hagyjuk, de tény az, hogy amikor Van Gogh ezt elolvasta, azonnal elkezdett pipázni. Mert ugye nekik nagyon komoly öngyilkossági késztetései voltak, tudjuk, úgy is halt meg. És így most, ha az egész háttérinformációt összerakjuk, akkor ez azt jelenti, hogy ott van az a bizonyos pipa, ami azt jelenti, hogy kézben tartom az életemet. Az öngyilkossági fantáziáimat, a halálvágyamat, és így tovább. Na most persze ez a szék nem egyedüli szék, mert van még egy másik üres szék is, és az nem ezt a címet viseli, hogy Van Gogh üres széke, hanem azt a címet, hogy Gauguin üres széke, tehát egy másik festőnek az üres széke, és azt meg nem akarok nagyon belemenni ennek a részleteibe, de a lényeg az, hogy a Gauguin iránti elementális indulatait vetítette rá erre a székre. Tehát a Gauguin halálát kívánta, és ezért megfestette a Gauguin székét üresen. A rejtőzködő művész pedig itt Malevichnek látjuk a híres fekete négyszögét fehér alapon, amelyben szinte semmilyen személyességet nem láthatunk. Egy igazi konceptuális festmény, hatalmas filozófiával, és szinte semmi élményháttérrel. De van egy negyedik típusa is a művészeknek, de ez nem írható le a személyesség, személytelenség dimenziójában, és ahhoz, hogy ezt megértsük, ezt a negyedik típust, mert erre hegyezném ki ennek az előadásnak a lényegét, ahhoz megint tovább kell lépnünk, és meg kell ismerkednünk a megtévesztés fogalmával a művészetben. Kiindulok Hauser Arnold művészet filozófus egyik bölcs mondatából. A művészet nem csak leleplezés, hanem a leplezés formája is, és a műalkotásokat nem csupán a művész vallomásának és közlésének kell tekintenünk, hanem egyszer s mind megtévesztésnek és öncsalásnak. Hát én a megtévesztésről és az öncsalásról fogok most beszélni önöknek. A megtévesztés első fejezete a művészettörténeti nagyon markáns korszakával függ össze, ez tulajdonképpen a 13. századtól tart a 18.-19. századig. Ezt úgy hívjuk, hogy mimézis. Nem tudom, hogy hallották-e már ezt a kifejezést. A mimézis az azt jelenti, hogy tükrözés, hasonulás. Azt jelenti a mimézis, hogy tökéletesen utánozni kell a valóságot, reprodukálni kell a valóságot. Ez egy művészeti projekt volt, ha úgy tetszik, ebben a néhány száz évben. És ennek a korszaknak, sőt még az ezt megelőző korszakoknak is, mert ez mindig visszatér, sőt ma is vannak mimetikus művészek, akik megpróbálják tökéletesen, tehát kvázi illúziókeltő módon utánozni a valóságot. Nos, ókorra visszanyúló gyökerei vannak, amiben most nem mennék el. De egy nagyon érdekes esemény, vagy ha úgy mondjuk anekdóta kapcsolódik ehhez a festményhez. Carlo Crivellinek a képéről van szó, egy Madonna kép, egy híres Madonna kép, Crivelli 15. századi reneszánsz alkotó volt, és volt egy kiváló francia ikonográfus művészettörténész, magyarul is megjelennek a könyvei, ajánlom a figyelmükbe, Daniel Arasnak hívják az illetőt, aki éppen a New Yorki Metropolitan Múzeumában látta ezt a képet, életében először, és megdöbbenve vette észre, hogy ezen a képen van egy légy. És annyira megtévesztette a légy, hogy azt hitte, hogy ez egy igazi légy. És már balhét akart csapni, hogy egy ilyen kiváló múzeumban nem vigyáznak a képekre eléggé, hogy legyek szállnak rá, és akkor vette észre egy kicsit közelebb menve, hogy az a légy festett légy. Hát ez az illúziónak a lényege, és ezt az illúziót egy csodálatos és jópofa anekdóta világítja meg legjobban. Zeuxis és Parrhasios, két ókori festő küzdött egymással azért a címért, hogy ki tud legmegtévesztőbb módon festeni képet a valóságról. Zeuxis egy olyan szőlőfürtöt festett, amit kitett a kertbe, és elkezdték a madarak csipkedni róla a fürtöket. És azt mondta Zeuxis, hogy ő a világ legjobb festője, mert ő
megtévesztette a madarakat. És akkor Parazius azt mondta, hogy nem, mert én vagyok a legjobb festő, én még megtévesztőbb képet fogok tudni festeni. Ez a festmény, ez ezt a pillanatot ábrázolja, amikor Parazius bemutatja azt a festményét, amivel le akarja győzni Zeuxiszt. A közönség izgatottan várja az alkotást, itt látjuk lefüggönyözve, és valami csak fejsejlik az alkotásból, és Zeuxisz már nem bír magával, odarohan, hogy elhúzza a függönyt, és kiderül, hogy a függöny festve van. És ezzel Parazius győzött, mert Parazius nem a madarakat tévesztette meg, hanem magát a művészt. No, hát ennyit a festészetről, mint illúzióról. És akkor van egy másik aspektusa is ennek a kérdésnek, és ez egy Dran nevű francia utcafestő nevéhez fűződik. Hát nézzük meg ezt az alkotást. Mit látunk itt? Itt azt látjuk, hogy van egy utcai jelenet, egy brutális utcai jelenet, és van egy vászon, amelyik megörökítette ezt a brutális utcai jelenetet. Egyszerre látjuk a valóságot, és látjuk a képet, a megörökített képet a vásznon. Mit látunk? Ugyanaz a valóságban a vásznon? Nem teljesen. Nagyon hasonlít hozzá, de nem teljesen. Mi a különbség? Hát az egyik különbség az, hogy több vér folyik a vászonról, mint a valóságban. A másik, hogy a neme más, ott nőt vernek, míg a valóságban férfit. Ugye? Tehát itt már egy kicsit a művész elrugaszkodik a valóságtól, hogy jobban kihangsúlyozza a brutalitást, nővé változtatja a férfit, és több vért fest rá. Most itt van egy másik Dran kép, itt is egy festőt látunk, illetve pontosan itt már megjelenik a festő maga, nem csak a vászon, és azt látjuk, hogy a festő fest valamit, aminek a hátterét, illetve a háttérben a valóságot is látjuk, de a valóság és a maga a festmény köszönő viszonyban nincs egymással, mert hogy nem azt festi, mint amit ő a valóságban lát. Hát ez is egy sajátos módja a megtévesztésnek. Nyilván Dran ezekkel a paradoxonokkal próbálta az ő társadalomkritikai filozófiáját megalkotni. És itt a harmadik, ami még tökéletesebben fejezi ki a megtévesztést. Itt látunk egy tönkretett, elpusztított dzsungelt, és a festményen pedig egy élő, virágzó dzsungelt látunk. Tehát kvázi a festők így hamisítják meg a valóságot, és így tüntetik el a valóságos negatív eseményeket. A harmadik megtévesztés mód az a hamisítás világa. Vannak képhamisítók, rengeteg van ilyen, jobbnál jobbak, és vannak festőhamisítók. Ez az úriember, akiről most néhány képet, akinek néhány képét fogom most bemutatni, ez egy festőhamisító. Ő nem képet hamisít, mert neki mindig originális képei vannak, de mindig valamilyen festő stílusában. Hát itt például látunk egy képet, a művészettörténet iránt érdeklődő néző belegondol ebbe a képbe, és azt végül felfedezni, hogy ez Picasso kék korszakából származó kép, mert hogy annyira ennek a korszaknak stílusjegyeit hordja magán. Vagy ha megnézi ezt a képet, akkor ez egyértelmű számára, hogy ez Matisse-nak a vad korszaka, a színes harsány képeivel. Vagy ha megnézi ezt a képet, akkor azt mondja, hogy hát ez 100%-osan Modigliani, mert hát, de nem. Ezek mind egy festőnek a képei, akinek semmi köze egyikhez sem, és mégis van köze hozzájuk, mert belebújik a festőknek a lelki világába, és belülről próbálja úgy megfesteni a képet, mintha tényleg ő lenne Picasso, Modigliani, és így tovább. Nem véletlen, hogy amikor Picasso megnézte azokat a képeket, amiket Picasso stílusban festett ez a festő, akkor azt mondta, hogy gondolkodás nélkül azonnal szignálná őket, annyira jók. És egyébként az illetőt pedig Emir de Orinak nevezik, egy ilyen kicsit ilyen franciás nevű, de magyar származású szélhámos, aki egyébként bármennyire hatalmas pénzmennyiséget szedett össze a hamisítványaiból, mégis azt kell, hogy mondjam, hogy szomorú sorsa lett, mert aztán öngyilkossággal vetett véget az életének. És most jutottunk el a megtévesztésnek ahhoz a formájához, ami az én gondolatmenetemnek a lényegét alkotja, és ezt úgy hívjuk, hogy szemfényvesztő művészek. Ez az a bizonyos negyedik típus,
amely nem írható le a személyesség, személytelenség dimenziójában. Most néhány szemfényvesztő művészről fogok beszélni, de előtte elmondanám röviden, hogy a szemfényvesztés annyiban más, mint az előző megtévesztések, hogy a szemfényvesztő művész az próbál magáról valamit állítani, vagy próbálja a közönséggel elhitetni azt, hogy ő milyen, de valójában ő nem olyan. Ezt jelenti a megtévesztő szemfényvesztő művész. És most néhány szemfényvesztő művészt mutatok be. Hát az első Paul Gauguin, akinek a győzelmi jelentéseiről fogok most beszámolni önöknek. Ugye Gauguinről annyit lehet tudni, hogy Peruban nőtt föl, igazi exotikus világban, és egész életében visszavágyott erre a boldog arany gyerekkorra, és így jutott végül is el a trópusokra és Tahiti szigetére, tehát végül is egy életprogramot valósított meg, amelyet az ő elsősorban a tudattalattia, illetve a gyerekkori emlékei vezéreltek. 1889-ben lefestette az ő éváját a paradicsomi kertben, de ez az éva nem volt más, mint a saját édesanyja, mert a saját édesanyja egyik megmaradt fényképéről készítette ezt az évát. Itt néhány önarcképét látjuk. Ez egy nagyon érdekes dolog, és a mondandóm egyik lényegét alkotja, hogy ő Van Goggal és Emil Bernárral egy művész kolónián álmodozott. Azt gondolták mind a hárman, hogy létrehoznak egy ilyen kolóniát, aminek Gauguin lesz a vezetője. Dél-Franciaországban, aztán később Olaszországba tették ennek a székhelyét. Aztán közben Van Gogh öngyilkos lett, Emil Bernard elfordult tőlük, és elkezdte Cézannt dicsőíteni. De amíg együtt voltak, akkor kialakítottak egy érdekes kommunikációs formát, hogy önarcképeken keresztül üzennek egymásnak. Tehát ugyan sokat leveleztek is, de az igazi üzenet a másik számára, ahogy ők hogy érzi magát, vagy éppen min dolgozik, egy-egy önarckép volt. Ezek az önarcképek mind Gauguinnek üzenetei a másik két társa felé. Aztán később, amikor Tahiti szigetére érkezett, akkor ezt az önarcképet küldte a világnak, barátainak is, egyébként csak akkor már Gauguin főbarátja Van Gogh ugye 90-ben meghalt, ez 91-ben készült ez az alkotás, és mondom, Emil Bernard már nem nagyon érdekelte, hogy mi van Gauguinnel, de Gauguin még ekkor is úgy érezte, hogy neki egy önarcképbe kell sűríteni azt, hogy ő vele mi van. És ez az önarckép mit sugall? Ez egy győzelmi jelentés. Ez egy öntudatos művész siker történetének az összesűrítése, ami arról szól, hogy én elképzeltem, hogy én egy trópusi szigeten létrehozok egy festőkolóniát. Kolóniám ugyan nincs, de trópusi sziget van, és én tulajdonképpen megvalósítottam gyerekkori álmomat. Valami ilyesmit fejez ki ez a kép, csak ebből semmi nem igaz. Ugye kétségtelen Tahitira érkezett Gauguin. Kétségtelen, hogy Tahitiben voltak trópusi, hogy úgy mondjam, elemek, de valójában összességében a leveleiből tudjuk, hatalmas csalódás volt neki Tahiti. Rögtön vissza is próbált utazni Párizsba, de ez nem sikerült neki, beadta a repatriálási kérelmét. Akkor 91-ben derült ki, hogy szifiliszes megbetegedése van, és súlyos tünetei lettek ettől, és látta azt, hogy Tahitin nem fogja tudni meggyógyítani senki. És azt is látta, hogy egyre súlyosabb anyagi problémák elé néz. Ebben a, hogy úgy mondjam, depressziós állapotban festette ezt az öntudatos siker önarcképet, és hogy ez mennyire így van, most ide vetitek egy másik önarcképet, amit szintén Gauguin festett saját magáról. A két kép köszönő viszonyban nincs egymással. Ez az ember nem ugyanaz az ember, mint amit az előző képen láttunk. Ez az igazi Gauguin. Ilyen volt ő Tahiti szigetén, így összetört, mindenben és mindenkiben csalódott, öngyilkosságra kész ember, aki aztán öngyilkosság kísérletet is követel, de tudjuk, hogy életben marad, és még néhány évet él később súlyos szenvedések közepette. Hát ő az egyik szemfényvesztő művészünk. A másik szemfényvesztő művészünk Amedeo Modigliani, akinek gyengéden megformált nő alakjai valamilyen olyan képet sugároznak erről az emberről, hogy ez az ember valamilyen fantasztikus
hogy úgy mondjam, ezotérikus viszonyban van a nőkkel, nagyon erős kötelék is köti össze a nőkkel őket, és ő az, akiről el sem tudjuk képzelni, hogy a valóság ennek az ellenkezője. Ugye az első aktképen Hastings-t látjuk, Beatrice Hastings-t, az első szeretőt, aki 2 évig volt a szeretője, a második festményen pedig Jean Ebutent, aki 3-4 évig volt a szeretője, aztán később feleségül is veszi a halál előtt nem sokkal. Mind a két nővel egy súlyos szadomazohisztikus viszony alakított ki, amelynek a lényege az volt, hogy rendszeresen brutálisan megverte ezeket a nőket, és egészen drámai fejleményei vannak ennek a verésnek. Többször kellett kórházban ápolni ezt a két szerencsétlen embert. Hastings volt az erősebb, mert ő elmenekült egy idő múlva Modigliani elől, de Ebüter nem tette ezt, ő sokkal dependensebb személyiség volt. Ha úgy tetszik, Stockholm-szindrómában szenvedett a mai szóhasználattal, azaz alávetette magát olyan mértékben Modiglianinak, hogy az élete végéig nem tudott tőle szabadulni. Olyannyira nem, hogy amikor Modigliani 1920-ban meghalt, akkor Ebüter rá 3 nappal kiugrott az ablakon, és szörnyet halt. A harmadik szemfényvesztő művész Gulácsi Lajos. Őróla annyit kell tudni, hogy egy nagyon magának való ember volt, aki egy rendkívül szoros, szimbiotikus kapcsolatban élt az édesanyjával, és soha életében nem volt nője. És soha modellje sem volt. Ő gyönyörű képeket festett szerelmes párokat, amelyekről azt gondolni, hogy ő, hát úgy mondjam, szakértője volt a szerelemnek, és rengeteg tapasztalattal is rendelkezett, de valójában ezeknek a képeknek semmilyen igazi élmény háttere nem volt. Egyetlen egy lehetősége volt, hogy egy szoros kapcsolatba kerüljön nővel, egy igazi, hogy úgy mondjam, húsvér, érzelmi és szexuális kapcsolatba, egy kis Ilonka nevezetű hölgy, az illető, aki egy ilyen szép levelet írt Gulácsinak, amelyben randevúra kéri őt. Nem érdemes elmélyedni benne, az interneten, ha valaki el akarja olvasni, akkor el tudja az én festői blogomon, de egy nagyon kedves, távolságtartó, de sokat ígérő kis levelecske, amire Gulácsi így válaszol. Megint csak ne olvassák el, a dolognak az a lényege, hogy rendkívül modoros levél, nem reagál igazán a lány, hogy úgy mondjam, ígéretes randevú hívására, és természetesen ez a találkozó elmarad. És hát tudjuk, 1914-ben akut pszichotikus állapotba kerül Gulácsi, és attól kezdve ő soha nem kerül ki a pszichózis hatása alól. A harmadik szemfényvesztő művész Virginia Woolf, most már kicsit pörgetem, mert még van 2, igyekszem minél gyorsabban túl lenni rajtuk. Tehát Virginia Woolfról annyit kell tudni, hogy ő egy olyan írónő volt, aki számára az írás az egyszerre volt egyfajta öngyilkos fegyver, és maga a gyógyulás záloga. Az ő hatalmas, különböző mélységeket és magasságokat befutó hangulati dimenziójában. Hol meg akart halni egy-egy írása közben és után, hol ellenkezőleg egy-egy súlyos depressziós állapotából kihozta őt az írás. Tehát egy ilyen nő volt, aki úgy jellemezte az életét, hogy az én egész életem arról szól, hogy egy pici kis kötélen kell végigmennem úgy, hogy nem zuhanok le se jobbra, se balra, és ő tényleg nagyon sokáig nem zuhant le se jobbra, se balra, de aztán ugye tudjuk, hogy a legvégén mégiscsak lezuhant. De ezt megelőzte valami. Hoppá. Az előzte meg, hogy az utolsó regényén dolgozva, aminek az volt a cím, hogy Felvonások között, ő egy szerelmi háromszöget ír le,
amelyben ugye a férje és a szeretője is ő a főszereplő. És ő tulajdonképpen ebben a szerelmi háromszögben ugye a szenvedő harmadik, és tele van indulattal a férjével szemben. Amikor megírja ennek a könyvnek az első változatát, akkor ez az indulat ez elárasztja az egész könyvet. Ha úgy tetszik, ez egy igazi önkifejező alkotás. Benne van az aktuális lelkiállapota, az az élmény, amely abból a szerelmi háromszögből következik. Aztán nem tetszik neki, és megírja még egyszer. És ebben a második változatban már kevesebb az indulat. És a végső változatban, amit önök is olvashatnak magyar nyelven is akár, már semmilyen indulat nincs. Kiretusálta belőle az indulatot. Ezt most jól jegyezzék meg az indulat kiretusálásának a problémáját, mert ez majd vissza fog térni egy magyar szerző esetében. De most még előtte van egy amerikai szerzőnk. Hoppá, csak fordítva megyek, ugye? Méghozzá Ernest Hemingway. Ő is egy igazi szemfényvesztő művész volt. Az ő szemfényvesztése lényege az volt, hogy ő volt Amerika fene gyereke. Ő volt az elpusztíthatatlan hős, aki sportember volt, aki elefánt és oroszlán vadász volt, aki többször kitüntettek világháborús hőstettei miatt, aki számtalan háborús sérülést szenvedett, és mindegyiket megúszta, akivel kétszer zuhant rá repülőgép, és mind a kétszer túlélte a repülőgép szerencsétlenséget. Ilyen ember volt Hemingway. Egy igazi hős. Tényleg, mindenféle értelemben hős. Ő volt Amerika jelképe, ha úgy tetszik. Nobel-díjat kapott, tehát amihez nyúlt, sikerre halmozott ez az ember. És közben volt egy titkos élete. Egy titkos arca, amit megpróbált elrejteni a világ elől. Az az arc, ami egy barát verseiből derül ki legvilágosabban. Biztosra megy, ki fegyverével vízilóra vadászik éjjel a Niger partján, vagy oroszlán nyomát cserkészi be a pusztán. De félhet az, ki otthon ül, agyában vájkál egyedül, és vakon csatázik a szellem mogorva sakálai ellen. Hát ez tökéletesen kifejezi Hemingway kettős világát. Ő azért lett hős, hogy ne kelljen otthon vajudnia, ne kelljen otthon szembenéznie a saját alkoholizmusával, depressziójával, azzal a riadt gyermeki énjével, aki ő valóságosan volt, és akit annak idején, amikor 3 éves volt, akkor az anyja leányruhába öltöztetett. Na most ezt a Hemingwayt kellett neki eltusolnia ezzel a hős mítosszal. Nem véletlen, hogy élete végén már nem tudta ezt eltusolni, legalábbis saját maga elől, és ennek a konzekvenciája az volt, hogy ezzel a fegyverrel, amit itt most a kezében tart, vetett véget saját életének. És hát a magyar szerző, akit már beharangoztam önöknek, József Attila. Ő is a nagy szemfényvesztők közé tartozik. Ugye rögtön in medias res, nem akarom József Attila életével untatni önöket, biztos önök jobban is ismerik őt, mint én. Én csak röviden és tömören annyit mondanék, hogy az ő egyik legnagyobb problémája az anyjával szembeni indulatai voltak, amit élete végig nem tudott igazán feldolgozni. És az ő halála nagyon leegyszerűsítve fölfogható úgy is, mint hogy ezeknek az indulatoknak a befelé fordulása, amely öngyilkossággal végződött. 1937-ben az öngyilkosságának az évében a Kései Sirató példáján mutatom be, hogy kicsit Virginia Woolfhoz hasonlóan mit tett a saját indulataival. Ugye így kezdődött az első verziója ennek a pársornak. Mint utolsó ringyúha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán, írja anyjáról. Tehát itt még tele van indulattal. A következő verzióban, mint senki lánya, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán. Aztán a harmadik verzióban, mint kitaszított nő, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán. Tehát mindig egy kicsit lazít, egy kicsit enyhít az indulatain, hogy minél szalonképesebb legyen. És aztán a végső verzió, mint lenge könnyű lány, ha odaintik. Nyoma nincs az indulatnak. Tehát ő gyakorlatilag eltüntette a anyával szemben is szörnyű indulatait, egyébként dokumentálható tény,
hogy hát főleg Szántó Juditól tudjuk, aki ugye sok időt töltött vele, hogy olyan fantáziái voltak az anyjával kapcsolatban, hogy volt, amikor rájött egy ilyen roham, akkor ki akart menni az anyja sírjához, kikaparni őt, és baltával szétverni a koponyáját. Tehát ilyen indulatai voltak az anyjával szemben. És ebből lett Lenge könnyű lány. Na most Szőke György, az a pszichológus irodalomtörténész, aki foglalkozott ezzel a problémával, ő ezt úgy írja le, mint szublimációt. Magyarán ő a költészetben eltünteti az indulatokat, azaz költőivé emeli, szublimálja az indulatait, de nem ez történt. Ennél a helyzet sokkal súlyosabb. Ő ugyanúgy indulattalanította, hogy Virginia Woolf, azaz az indulatait nem kitette a verseibe, hanem saját maga ellen fordította. Két dolgot szeretnék kihangsúlyozni mindabból, amit eddig elmondtam. Az egyik az, hogy van egy jelenség, amit úgy hívunk, hogy donkihotizmus, ez megint csak Hauser Arnold kifejezése, és Gauguin, Modigliani, Gulácsi, Hemingway ezzel a fajta problémával nézett szembe, egyfajta donkihóte szerepbe kényszerült. Ugye ezt így fogalmazza meg Hauser Arnold. Minden művészet egyfajta donkihotizmus. Kísérlet arra, hogy a világot a művész igényeihez igazítsák. Az alkotó az elviselhetetlen valóság követeléseire irreális gondolatvilág kialakításával felel. Mind a művész, mind a pszichotikus készségesebben mond le a világról, mint sem saját igényeiről és eszményeiről. Hát ez tökéletesen fejezi ki azt a donkihotizmust, amit ezeknél a szemfényvesztő művészeknél láttunk. De van egy másik gondolat is. Woolf, Hemingway és József Attila esetében, itt a Hemingway esetében nem fejtettem ki részletesebben, de meg fog jelenni ez a tanulmányom, és ott már részletesebben is olvasni fogják, hogy nagyon erős indulattalanítás jellemzi mind a három szerzőt, és mind a három szerzőnek ez az indulattalanítás az életébe került. Köszönöm a figyelmet!